tűzpiros kígyócska. Élt egyszer valahol egy cigánygyerek, a neve Alunó. De a faluban csak úgy emlegették, a kis tudó. Azért nevezték így, mert igen emlékeztetett a nagyapjára, akit nagy-nagy tisztelet övezett. Ismerte a fák, füvek titkait. Gyógyított. A csillagokból, de még a hamuból is jósolni tudott. És varázslatosan hegedült. Úgy hívták a látó. Tisztán látszott, hogy Alunó az ővére. Benne látta utódját. Okította, tanította. Akkoriban ragadt a gyerekre a kis tudó név. Az öreg a fiát és annak családját csak semmire való kenyérpusztítónak tartotta. Az apja lusta, de annál kevélyebb ember volt. Vagy kocsmázott, vagy gyanús alakokkal üzletelt, vagy otthon heverészett urasan. Az anyja tartott a férjétől, aki igen durva is tudott lenni, úgyhogy csak hajbókolt neki és kiszolgálta. A húga meg már kiskorában előbb tanult meg kacsintani, mint nézni. Volt egy patakparti füzes, nagyapjával közös kedves helyük, ahol gyakorta raktak tüzet. Üldögéltek, beszélgettek, vagy a lángokba révettek, hiszen az ember, ha jól figyel, ott sok mindent megláthat. Egyszer azt mondta az öreg az unokájának, kicsi fiam, amit tanítottam neked, abból megélhetsz, csak jól használd. Rád hagyom a hegedűmet és még egy ajándékot, de azt csak akkor kapod meg, ha már férfivá érettél. Azzal elindult, és soha többé nem látta senki. Alunó deli szép tudólegényé cseperedett, s azóta is sokat járt oda a patakparti füzesbe. Tüzet rakott, gondolkodott. Egyszer csak gyönyörű leány alakja jelent meg előtte, és rámosolygott. Itt az idő, mondta a leány. Lunica vagyok. Tudom, mondta a legény. Téged jövendőlt meg nekem a nagyapám. Átölelték, megcsókolták, és egy-egy fűzkoszorúval eljegyezték egymást. Alunó hazaszaladt, mert szerette volna zenébe önteni mindazt, ami ő benne virágzott, de a hangszert nem találta sehol. Édesanyám, hová lett a muzsika? Hú, fiam, azt már elmuzsikálta az apád. A kocsmárosnál van zálogban, vagy tán örökbe. Jaj, neki búsult a tudólegény. Bánatában visszabolyongott a füzesbe. Tüzet tett ismét, leheveredett mellé, és szomorú, nehéz álomba merült. Pirkadatkor különös dolog történt. A parázs izzó fényéből, a hajnali szellő fuvallatából, az újra éledő tűz lángjából és a kelő nap első sugarából egy tűzpiros kígyócska született. Alunó furcsa hangra riadt és látta, hogy sziszegve kúszik, közeledik felé, majd kebelébe bújik a tűzpiros kígyó. Rémülten szökött talpra és eszeveszett futásnak eredt egészen hazáig. Apám, édesapám, segítsen rajtam! Egy tűzpiros kígyócska keblembe bújt, véremet szívja, halálomon vagyok! Anyádhoz menj őszül téged, ha megszántál, segít rajtad! Anyám, édesanyám, keblemben egy tűzpiros kígyó véremet szívja, segítsen, vagy meghalok! Ha halnod kell, hát inkább hallj meg sem, hogy kígyó marja meg kezemet, menj a húgot, aztán az megszán. Húgom, kicsi húgom, ments meg! Egy tűzpiros kígyócska a keblemet rágja belül, segíts rajtam, vagy meghalok! Én kígyóhoz nem nyúlok, még a végén megmarna, szaladj csak a mátkádhoz! Szívem, mátkám, nagy bajom van, keblemben egy piros kígyó véremet szívja, esz meg engem, segíts rajtam, vagy meghalok! Akkor a leány reája mosolygott, ládájából elővette hófehér kendőjét, rákötötte a keze fejére, és vőlegénye keblébe nyúlt. Ám mi történt?
a kígyó helyett rengeteg csengőpénzt talált, egy egész vagyont. A csodának híre ment azonnal. Jött is mindjárt a legény apja, anyja, húga, széles mosollyal, mézes, mázos hangon kunyerálni. Édes fiam, apád vagyok, légy hát hálás, adj egy kis pénzt. Édes fiam, anyád vagyok, légy hát hálás, adj egy kis pénzt. Édes bátyám, húgod vagyok, hazamájnak adj egy kis pénzt. S mondta a tudólegény. Ti engem szívtelenül, könnyeden a halálnak adtatok. Hát menjetek hozzá, és tőle kunyeráljatok. Te édes mátkám, kiáltad a szeretet próbáját. Te csak is boldogságot érdemelsz. Áldjon meg az Isten!